Szia! Üdvözöllek a csatornán! Ebben a videóban az Uhlenbrock Track Control, ennek a pultnak a Train Controlleres integrációját szeretném bemutatni. Uhlenbrock pulton kék gombokat raktam a váltókhoz. Ha megnyomom a váltó gombot, akkor a váltó szépen átáll. Van még rajta egy vonatszámmező, ami remélem, hogy látszik. A BR80-as az már kiment belőle. Ha visszahozom, akkor ő az 1-es mozdonycím, a V20-as az a 2-es mozdonycím, és ami nekem nagyon tetszik, az a vágányút állítási lehetőség. Tehát ha megnyomom a start gombot és a célgombot, akkor állít neki vágányutat. Ez a Train Controllerben jól látszik, mert hogy ő állítja, és a Train Controller levezeti a vonatot. Közben itt lehet látni a vágányutas lezárást, amikor kilép a vonat, akkor a start jelző az visszaesik vörösbe, leoldódik a vágányút, igen. A középső rész az nincs visszajelentve a pulton, meg fog érkezni a vonat az 1-es vágányra, amit a foglaltságot lehet látni a pulton is, és a Train Controllerbe is. Megérkezett, és egy másik vágányutas parancsal, tehát start gomb, célgomb, elindítjuk a vonatot, és szépen vissza fog jönni. Azt, hogy ez hogy megoldható, külön videókat szeretnék csinálni a vonatszámmezőről, a váltóról és a vágányutakról is. Például ez a váltó, most, hogy vágányutba van lezárva, nem állítható, ezzel elég sokat kell foglalkozni, de megoldható. Aztán mutatok még trükköt, hogy miket tud. Van benne egy masszó állítómű, ami a végállást is visszajelzi. Megvárjuk, hogy megálljon a vonat. Ezt a váltót kézzel átállítom, akkor a pult is követi, hogy most egyenesbe van. Mondok pár gondolatot, hogy miért is foglalkoztam ezzel a pulttal. Közben elindítok itt ilyen spontán fártokat, hogy legyen ilyen vonatos videó jellege. Tehát mennek a vonatok a spontán fárttal, és pár gondolat arról, hogy mi motivált abba, hogy egy ilyen pultot összehozzak. 2 éve Szolnokon a Veres Pistivel beszélgettünk, hogy milyen jó lenne. Ő döglöttegérnek hívta, egy olyan kezelőfelület, ahol egy gomb mindig egy váltót állít, és nem kell a mouse-on keresgélni, hogy melyiknek mi a címe, és azokat léptetni. A Digitale Modellbahn újságban találtam egy csomó cikket a Uhlenbrockról, amit Heiko Herholz írt, és én a Messengeren írtam neki, hogy ezt mennyire egyszerű használni. Ő lelkesített, bíztatott, hogy ez mindent tud, amit én akarok. Utána vettem észre, hogy ő a főszerkesztője is ennek az újságnak, és az újság felét ő írja. Na, valamelyik vonat elinduljon, a V20-as. Aztán Kovács Gergő is föltett nekem egy kérdést, hogy lehet az, hogy ilyen nagyon szuper digitális központunk van, és a foglalt váltót azt például lehet állítani a mouse-zal. Erre továbbra se találtam megoldást, de ha megnézitek, akkor most a foglalt váltót azt nem engedi állítani. Tehát a foglaltságot és a vágányutas lezárást is figyeli. Most, hogy felszabadult, most már sajnos megint vágányutasan foglalt, de majd a hátsó váltót azt állítom kézzel, amint felszabadul. Tehát ugye a váltót lehet állítani kézzel. Pár gondolat ebben a gondolatébresztő videóban az Uhlenbrock Track Controlról, hogy amint látjátok, viszonylag kevés modulból áll, gyakorlatilag jelző és váltó modulok vannak. Van még egy ilyen mouse, amit szándékosan nem használtam, hiszen a Train Controller szépen vezeti a vonatokat, kezeli a vonatfunkciókat. Erre a vágányút állítási lehetőségre is, hát nem tudom, hogy be van építve, de iszonyú körülményes ezt beállítani, meg szerkeszteni, erre külön videót szánok, hogy ez is meglegyen. Ami nagyon tetszik benne, van egy Loconet Tool nevű eszköz, amiben van egy monitor, amit azért szeretek,
mert minden üzenet, ami a Loconeten megjelenik, az itt loggolódik, tehát lehet látni, hogy melyik érzékelő hova váltott, melyik váltó kapott parancsot, és így könnyebben lehet hibát keresni, akár a track control részéről, akár más eszközök között. Még megvárjuk, hogy a vonat bejelentkezzen a Railcom adattal, és akkor ez a videó itt most véget ér, és további videókban egyesével bemutatom, hogy lehet őket beállítani. Jön a vonat, és bejelentkezett. Itt annyi minden történt, hogy már nem is látjuk, de voltak LISI üzenetek. Köszönöm, hogy végignézted a videót. Ha tetszett, nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára. Ha nem tetszett, véleményed van, írj megjegyzést, fogok válaszolni, és nézd meg a többi videót. További jó vonatozást!